Sziasztok, én Humanity vagyok, és most nem egy survival sorozatot fogok elkezdeni, hanem redstone-ból fogok különböző dolgokat építeni. Hát először nem valami nehézzel kezdtem, de csináltam egy ajtót. Ó, egy kicsit azért hangol. Hát először csináltam egy ilyen ajtót, ami zárt az egyik oldalra. A lényege, hogy a kar redstone jelet ad, ahonnan a két pistonba a redstone jel megy, és ugye kapja jelet, és ugye kinyomja a követ. Most gyorsan meg is építjük. Nem kell hozzá sok dolog, ez még Survivorben is nagyon könnyen megépíthető. Mondjuk megépítjük ide. Az időt átállítjuk. És akkor elkezdjük a redstone-t levezetni. Ide jön a kar. Oda kell az a sima blokk. Erre végigvezetjük itt alul. És itt fölvezetjük. Talán elkezdjük, kicsit eltakarjuk. Csinálunk rá egy ilyen kis tetőt, csak úgy. És készen is van. Köszönöm, hogy megnéztétek, és most ez ennyi volt. Még láttatok majd survival sorozatot tőlem, és még több redstone bemutatót. Sziasztok!